Spontán videózás a Tejde oldalában. Tejde Nemzeti Parkban vagyunk, pontosan, hát az előbb 1800 métert láttam kiírva. Azóta te láttál magasságot? Az volt az utolsó, amit láttam. Láttál? Jó, viszont Hát olyan... jobbra tőlünk a Tejde, amikor kitört, akkor ez a lábafolyás indult meg, ott a Lukakon. Ez az a kisebb, nem? Ez volt az a kisebb, ami kitört. Igen. 1798-ban. The sound of silence, and in the naked light I saw 10,000 people, maybe. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share, and no one dared disturb the sound of silence. Fools say that you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words and I might teach you. Play my arms and I might reach you. But my words, like silent raindrops, fell and echoed in the wells of silence. És innen zúdult lefele a láva. Felhők felett. Sziasztok! 10. nap Margója, Tejde. Ezt erről már jó sokat beszéltünk nektek. Most mi konkrétan kb. 3500 méter magason vagyunk. Szépen látszik is fölöttünk a kürtő. Egyébként egy 16 kilométeres széles kráterben vagyunk benne. Izgalmas minden esetre. Néha látszik, hogy füstölög ott a kürtőnél, úgyhogy kicsit félelmetes, nem most törjön ki, ha lehetséges. Én nem tudok se olyan gyorsan futni, repülni meg még nem tanultam meg. Itt vagyunk a felhők fölött, gyönyörű táj, megmutatod kicsim? Megmutatom. Gyönyörű táj, ami magáért beszél, tehát itt ez szavakkal nehéz beírni. Igen, itt a partok, felhők, óceán, és minden itt is. egy picit lejjebb, ahogy a láva. Minden is látszik. Gyönyörű. Ott a távolban kis kilátók, oda ki lehet. Ja, de itt egyébként iszonyatosan hosszú turistautak vezetnek le és föl, és akkor a lávafolyások, amikről a Levi beszélt. Hatalmas pusztításokat végezhetett itt az 1700-as években. Hisz tudjuk, hogy 1706-ban kitört ez a vulkán, és hát hatalmas pusztítást végzett itt. Sőt, még egész lent is Garachico városnak számít várost, azt is nagy részét elpusztította, az egyik legnagyobb kikötővárost, ugye. Mi még ma oda visszamegyünk, hisz a fürdőzés elmaradt ott a vulkáni mélyedések között a medencékbe, és hát azt mindenképp ki szeretném próbálni, ha nem lesz lezárva. Ha le lezárva, így jártunk, most már többször nem tudunk visszamenni. Mert hogy holnap meg a Loro Parkba Holnap megyünk. meg a Loro Parkba megyünk. És hogyha minden jól megy, akkor még visszamegyünk, megnézzük a babérerdőt, vagy hát még
szeretnénk visszamenni az Aranypartra, Igen. San Andresbe. Még egy jó nagyot pancsizni ott az Aranyparton. Biztos, ami biztos. Aha. A szemerkélő esőben. Így van. És akkor még valamit szeretné, hogy mi van a távolban. Az a másik sziget. La Palma. 30 kilométerre van innen a parttól. Nem? Vagy ez van messzebb? Ez a 300. Igen, ez az lesz? Szerintem ez a La Palma, Aha. vagy a fene se tudja, mert azt sem tudom, hogy merre nézünk. Aha. Jól van. De Gyönyörű. itt is egy sziget, de szerintem nem a másik. Úgyhogy... Na minden esetre a mi napunk így néz ki. Sziasztok! Halihó, sziasztok! Na, kibéreltük az autót, egy Peugeot 208-at, és elindultunk Geracsíkó felé. Egy jó 30 kilométert ért itt az óceánparton. Úgyhogy nyakunkba vettük a szigetet. Ezekbe a kis medencécskékbe lehetne pancsikázni. Itt van egy kicsit nyugodtabb is. Már nem is olyan nem is olyan békés. Nem sokára le is zárják. Aha. Ahogy erősödik a szél és azért nagyobb lesz a hullám, egyből lezárják szerintem. Ez balesetveszélyes, azt nézd. Azért ott már... Ott van ereje neki. Igen. Jó napot, ön katasztrófa turista? Mindenki csap a helyzet? Hát gondolom, ha le van zárva kordonnal. Gyerekek, itt mögöttem látható Tenerife jelképe, az 1000 éves sárkányfa, vagy 1500 éves. Gyönyörű. Gyönyörű. Mellettem meg az ivadékok.
A busztársak. Szóval már így hívják magukat. Gyönyörű. És a gyönyörű felesége. Jézusom, csak ne üssél agyon el senkit. És ő nincs is 1000 éves. De egy igazi sárkány vagyok. Tessék? Így álljál. Az 1000 éves fa és a És a feleség. sárkány asszony. Nem mondtam semmit. Mintha össze lennétek kötve egy. A sárkány asszony. Oké, megvagy. Jó. Átjöttem. Ki ez az ember, szenyor? Az ördög bal keze. The 2023 season comes to an end. Don't Good you night. dare look back, just keep your eyes on this. You make me feel